Ébresztő hétalvók! Itt a friss tejfölös lángos! Marti korán kelt és begyalogolt a központba asztalost keresni a betört ablak üvegezéséhez, és lángosért. Örültek a meglepetésnek, a friss fokhagyma illat betöltötte a levegőt. Anka úgy falta hatalmas lángos, mintha ilyet még sohasem evett volna. A tejföl fehér bajuszkát rajzolt a vályos kis pofikájára. Tetszamama tartotta alá a szalvétát, hogy le ne csöpögjön a tejföl a szőnyegre. Zsuzsi ágyba kérte a reggelit. Segítettek egymásnak enni. Jól összekenték a másik orcáját. Felszabadultan nevettek. A madarak is kint kacagtak a fákon. Vidáman kezdődött a nap. Évezétek ki a nyaralást! Irány a víz! Van mit bepótolni! Adta ki az irányt tetszamama, és már készítette is elő Anka fürdőruháját. Törölközőiket a parti fűzfa ágára dobva kézre kapták Ankát, és sikongva futottak a vízbe. Anka a hideg víz hatására hatalmas visongásba kezdett, és fröcskölni kezdte szüleit. Zsuzsi nevetve menekült. Marci inkább elszántan a vízbe metette magát. Aztán, amikor megszokta a bőrük, már csak langyosnak tűnt a víz. Kellemesen simogató. Anka a kacsás úszógumiával a derekán pancsikolt, és minduntalan a labdát követelte. De Zsuzsi hiába dobta neki, az a levegőben gellert vett, és a kislány hiába ugrált utána más irányba repült. Marci gyűjtött utána futni a sekély vízben. Aztán mielőtt a kislány elkedvetlenedett volna, oda vitte hozzá és a kezébe adta a felfújt műanyaglabdát. A kislánynak úgy tetszett, hogy nem is adta egy darabig tovább. Inkább ráfeküdt és úgy riggantózott a vizen. Még egyszer csak fel nem bukott és a víz alá került. Jócskán kortyolt a Balaton vizéből. Zsuzsi aggodalmaskodására Marci csak nevetve legyintett. Ugyan néhány kort nem árhat. Régebben láttam egy híradóban, hogy a miniszter is ivott belőle egy pohárral. Így reprezentálta, hogy milyen tiszta. Zsuzsi kételkedett. Persze, lehet, hogy vittek neki egy pohár tiszta vizet, és abból ivott. És nevettek. Hogy a szülei vidámak voltak, az első ijegység után a kislány is pityergés helyett velük nevetett. Csodálatosan telt a délelőtt.